Október 8-án zsűrizték a 20. Alföldi Fotószalonra beérkezett alkotásokat. A zsűrizésre idén is neves fotóművészeket kértek fel, akik 93 alkotó 441 beküldött munkája közül választották ki a kiállításra szánt, illetve díjazott képeket. Egy fotós 5 képet küldhet be a kiállítási anyagba, és a cél, hogy minél jobb képeket küldjenek, hiszen ez egy nagyon jó kiállítás, nagyon jó fotópályázat, az országban szerencsére egyre többen ismerik, és ezért nagyon jó minőségű és nagyon komoly képeket szoktak a fotósok küldeni, egyre többen komoly portfóliókat állítanak össze, és már akár egy fél évvel, évvel előtte készülnek erre a fotópályázatra, hogy ide küldhessenek képeket. Alföldi fotószalonként a 20. Alföldi fotószalon, ha a számokat nézzük, akkor egy kicsit bonyolultabb, mert 1980-ban indult maga a kiállítási sorozat, és az elejében még Csongrád megyei fotópályázatként, és utána később neveztük el Alföldi fotószalonnak az eseményt, és innen indult a számozás, de hát ez a 20 is nagy szám, meg ha azt is nézzük, hogy 1980-ban indult fotópályázatról, kiállítási sorozatról van szó, akkor ez egy még nagyobb számot jelent. Azt mindenképpen mondjuk el a televízió nézőinek, hogy itt név nélkül vannak a képek. Igen, természetesen, hát a zsűritagok azok nem tudják, hogy kinek az alkotásai. Ők annyit látnak, hogy egy embernek az alkotásai egymás mellé vannak letéve, tehát azokat egy személy küldte be, ők ebből fogják értékelni, átnézik a képeket, semmilyen előre meghatározott tematika nincsen, tehát a fotópályázat az egy általános kötetlen témakörben készült, és akkor ők az alapján, hogy mennyire tetszik a képnek a mondani valója, milyen a képnek a megjelenése, ez alapján választják ki azt, hogy melyik képe kerüljenek falra. Egyre kevesebb az a kép, amire úgy első ránézésben látja az ember, hogy biztos, hogy nem fog bekerülni a kiállítási anyagba. Régebben azért ebből sokkal többet küldtek, most már azt jelenti, hogy a fotósok is sokkal átgondoltabban, sokkal megfontoltabban válogatják azokat a képeket, amiket ide küldenek. Ennek nagyon örülünk, hiszen ez a célunk. A zsűri tagjai és a kiállítás szervezőinek visszajelzése alapján idén a korábbiaknál is színvonalasabb képek érkeztek a felhívásra, tehát nem volt egyszerű a zsűri dolga. A kiállítás október 23-án nyílik. Szamódi Zsoltot köszöntjük nagyon sok szeretettel, aki Tatabányáról érkezett ide hozzánk. Jól láttam, vagy hallottam, hogy nagy az egyetértés a három zsűri között? Hát én azt gondolom, hogy igen, tehát elég jó az összhang. Ennek az az oka, hogy valószínű, hogy azonos értékeket szeretünk a fotográfiában, azonos tanulás útján, vagy nem tudom, hogy fogalmazzam, tehát azonos elveken nőttünk föl, és a fotóról közel hasonló gondolataink vannak. Van esetleg elfogultság valami téma felé? Nem, tehát ha elfogultságról kérdez, akkor annyit tudok erre mondani, hogy az a fotográfia, ami elválik az eredeti témájától, és önállóan, mint műalkotás életre kell, azzal vagyunk elfogultak. És ez mind a hármunkra szerintem igaz. Tehát ahol a téma az másodrendű, vagy nem hangsúlyosan fontos, hanem amit abból az alkotó fotográfiai eszközökkel, képalkotó eszközökkel meg tud valósítani, az a döntő. Bejövetelkor azt állapítottuk meg, hogy talán erősebb, ugye én tavaly voltam itt, a többiek egy kicsit korábban, de már nem először vagyunk egyikünk sem jelen a zsűrizésben. Igen, tehát hogy javuló színvonallal találkozhatunk, bár utána kőkeményen ejtettünk ki képanyagokat, tehát szigorúan állunk hozzá, de hát ez együtt jár a zsűrizéssel mindig. Volt már szerencsém egyszer a zsűri tagjának lenni 2 évvel ezelőtt, és örömmel fogadtam el Nagy István úr meghívását, hogy most is csatlakozzak, ráadásul kitűnő kollégákkal, úgyhogy már önmagában az is élmény, hogy hallom, hogy ők mit mondanak a képekre. Milyen az idei felhozata? Első ránézésen mindenképpen azt érzékeltem, hogy sokkal jobb, mint amit én 2 évvel ezelőtt láttam, legalábbis abból a szempontból, hogy az 500 képből azoknak a száma, amiről egyértelműen és első ránézésre azt mondja az ember, hogy ezt ne, az olyan nagyon kevés volt. Persze aztán, amikor kicsit jobban elmélyedtünk, és egymáshoz hasonlítottuk, vagy a technikai kivitelezést megnéztük, akkor több képről kiderült, hogy jó, akkor talán ezt mégse hozzuk be a kiállításba, de hát 1/10-ét lehet kiválogatni, vagy alig valami többet, tehát egész biztos, hogy fog fájni a szívünk olyan képekért, amelyek nem kerülhetnek a falra. Én magam egyébként az absztrakciót szeretem jobban. Nyilván ezek mellett
mellett fogok majd most kiállni, hogyha vitatkozni kell. De igazából egy képben az a legfontosabb, hogyha az ember ránéz, és azt mondja, hogy fú, ez de jó. És akkor már mindegy, hogy most stilárisan vagy technikailag milyen, ha van egy hatása a képnek, akkor az onnantól kezdve működik. És hiába van tökéletesen kimérve, leexponálva, megcsinálva a kép, az nem működik, az nem kelt semmiféle érzelmet vagy gondolatot, és ráadásul pozitív érzelmet és gondolatot, akkor az nem jó az a kép. Az Alföldi Fotószalon célja, hogy a művészi igénnyel készített fotóknak megjelenést biztosítson minden évben a legmagasabb szakmai szinten megrendezett fotópályázaton. Ma már inkább, sőt azt mondhatom, hogy majdnem minden műfaját a fotónak műfajába belecsöppentem, és ugye mint művészként is egzisztálok, tehát hogy abszolút most itt kifejezetten inkább úgymond művészi szemmel, tehát mi az, amiben egyedi dolgokat látok, mi az, amiben úgymond divatos vagy friss szellemiséget látok, nálam ez dominál elsősorban. Hát ugye először mindig átfutja az ember az egészet, hogy mihez képest kell súlyozni ugye a dolgot, és hát ha jól emlékszem, 2 vagy 3 éve is zsűriztem itt, akkor a Telek Balázssal együtt, és ahhoz képest talán egy picit erősebbnek érzem ezt az évet, de hát nagyon vegyes, nyilván ez egy ilyen szalon kiállítás, ahol nincs tematika, ezért ugye nagyon sokféle műfajú, nagyon sokféle stílusú és minőségű kép van, tehát hogy ugye ebben ez a nehéz, de majd próbálunk kihozni egy ilyen egységes minőséget, meg hangulatot. De azt gondolom, hogy érdekes anyagok vannak, tehát meglepően érdekes némelyik. Én mindig azt gondolom, hogy az ilyen versenyek meg klubok működése adja valójában aztán majd a nagy művészeket meg a nagy fotósokat, tehát hogy soha nem tudni, hogy kit inspirál az tulajdonképpen, hogy sőt, akármilyen híres nagy fotós valaki, szerintem azt mondják, hogy na ez szép, ez a munka, ez jó, ezért kapsz egy díjat, az egy biztatás, az egy motiváció arra, hogy az ember azt érezze, hogy igen, ezt csinálnom kell. Nyilván, ha valaki nem kerül ki a kiállításra, vagy elmarasztalják, az is lehet, hát egyrészt szomorú nyilván, vagy elmegy az ember kedve, de az is lehet motiváló, hogy az ember átgondolja azt, hogy most tényleg érdekes-e, amit csinálok, és akkor tovább lépek. Nekem az életemben mind a kettő fontos volt, de talán többet tanultam abból, amikor így nem jött össze valami, és akkor azt tudtam mondani, hogy aha, akkor egy kicsit el kell gondolkodni, hogy annyira, amiben hiszek, az tényleg annyira jó, és annyira ezt kell csinálnom, és tudtam mindig változtatni, és szerintem ez a fejlődésnek az alapja. Úgyhogy aki mondjuk nem kerül ki a kiállításra, vagy nem díjazzák, az se keseredjen el, hanem gondolja végig, hogy mit kellene változtatnia, vagy tovább lépnie. Aki meg díjazott lett, annak meg szerintem ez egy motiváció arra, hogy ezt csinálja tovább, és ne hagyja abba, még ha ez nem is professzionális valaki, tehát nem ez a megélhetése, akkor is szerintem úgymond hobbiként művészkedni, vagy komolyan fotózni, az egészséges dolog, hogy így mondjam, tehát az senkinek nem válik hátrányára, és szerintem az ilyen versenyek, pályázatok, meg ez a ház is, hogy helyet ad ilyen kiállításoknak, szerintem ez nagyon fontos. Hát nem tudom, hogy a városból aztán, vagy a környékről mennyien jönnek teljesen hozzá nem értők, tehát hogy ez mennyire marad így a szakmai verkeken belül, de szerintem ha már csak a fotó, úgymond amatőr fotósokat, vagy a fotó iránt érdeklődő közönséget vonza, már az is szerintem egy fontos, meg nyilván személyes találkozásokra kerül sor egy ilyen kiállításon. Tehát ez a fotó életben egy nagyon fontos dolog, és ugye ennek többféle szintje van a világon, tehát hogy majd novemberben lesz a Paris Photo Párizsban, ugye az egyik legnagyobb vására, úgy veszünk, az egy ugyanilyen dolog, hogy van egy óriási kiállítás, a szakma összejön, hát
kicsit megyei, vagy országos szinten, valahol meg világszinten működik, de ugyanaz a receptje tulajdonképpen.